Egyszerű DIY fali művészeti ötletek. Az üres falak személyességgel és érzékkel teli valóságos vásznakká alakítása nem feltétlenül a művészileg jártasak számára fenntartott herkulesi feladat. Itt bemutatjuk a könnyű barkácsolás falművészeti ötletek gyűjteményét, amely még az avatatlanokat is meghívja az alkotás örömébe. Kezdje a legegyszerűbb próbálkozással, a vonós művészettel. Ez a módszer magában foglalja a csapok vagy szögek stratégiai elhelyezését előre meghatározott kialakításban a falon vagy egy fapanelen, majd ezek közé madzagot vagy fonalat szövünk, hogy bonyolult mintákat vagy ábrázolásokat varázsoljunk. A tervezés összetettsége változhat, kizárólag az önambícióitól és türelmétől függően. Egy másik lehetőség, amelyet érdemes felfedezni, a wasi tape, egy japán dekoratív ragasztószalag felhasználása geometriai minták vagy szeszélyes körvonalak készítéséhez közvetlenül a falon. Állandósága és könnyű felhordása ideális közeggé teszi azok számára, akik idegenkednek az elköteleződéstől vagy ideiglenes lakhelyről. Azok, akik rajonganak a vintage tárgyak rusztikus varázsáért, fontolják meg a decópageot, régi könyvek, újságok vagy akár személyes fényképek felhasználásával. Ha ezeket egy vászonra vagy közvetlenül a falra ragasztja, majd egy tömítőanyagot alkalmaz, akkor rendkívül személyre szabott és hangulatos darabok születhetnek. A szövet beépítése a falművészeti repertoárba új textúrákat és mélységeket tár fel. Használjon vásznat vagy egyszerű keretet alapként, és rögzítse az anyagot kapcsokkal vagy ragasztóval. Ezzel a technikával a dédelgetett ruhadarabokat vagy szövetmaradványokat újra felhasználhatja a művészetté, és a hasznosságot esztétikai élvezettel párosítja. Végül ne becsülje alá az aprólékosan összeállított galériafal átalakító erejét. A nyomatok, legyenek azok professzionális gyártású vagy személyes jelentőségűek, háromdimenziós objektumokkal és tipográfiával kombinálva mélyen lenyűgöző vizuális narratívát eredményezhet életterében. Összefoglalva, a barkácsfalművészetbe való betörésnek csak a képzelet határa szab határt. Fent említett törekvések csupán bepillantást engednek abba a határtalan lehetőségekbe, amelyek a benne rejtőzködő művésziség és a mindenki számára elérhető alkotás szépségének felfedezésére vágyókra várnak.